Sziasztok! Dániából, Kopenhágából. Hi, hi, hi. What are you doing? I'm YouTuber. Oh, nice. Like and subscribe. Thanks. Hello. Can we see your YouTube videos? Bye Bye. bye. Igen, megérkeztünk Kopenhágába, ahol több bicikli van, mint lakos. Állítólag. És megnézzük, hogy az ország valóban olyan unalmas-e, mint amilyennek sokan gondolják. Most így az első 2 percben nekem nem úgy tűnt, kiderítjük. A Super Kilen kortárs közparkba kezdünk. Ez egy kulturális és szociológiai kísérlet, amit a város legmultikultibb részében hoztak létre. Vannak itt padok, lámpák más-más országokból. Cél az volt, hogy a kultúrák fizikailag is megjelenjenek. Ezek itt nem másolatok, hanem a padokat például Brazíliából és néhány más országból hozták, a lámpákat Irakból. Tehát mindent máshonnan hoztak, más-más országból. Összesen 50 országból, más források szerint 60, hogy így egyesítsék az itt élő embereket. Nyáron itt megy a sakkozás is, az pedig malom. Megtaláltuk a Vörös teret, ahol egy híres vörös csillag is található. Moszkvics, vörös csillag, Kínából 2 darab neont lehet itt látni. Ez itt Christianshavn, Kopenhága egyik legkülönlegesebb városrésze, és innen fogjuk megkeresni Krisztiániát. Amit tudni kell, és a lényeg, hogy Kopenhága legmegosztóbb és egyben legérdekesebb területe is Krisztiának. Az egyik kijárata, ahova le van írva, hogy most mész az EU-ba. Ezzel is utalva arra, hogy ez az ő területük. Tibor felvetette, hogy nézzük meg a másik felét is. És itt kezdődik hivatalosan a Krisztiánia. Most belépünk hivatalosan a hippi negyedbe. Ez Kopenhágának az alternatív autonóm negyede. A híres Pusher Street, ahol nem lehet videózni és fotózni, az már zárva is van, és ki van írva a táblára az is, hogy megkérnek mindenkit, hogy ne vásároljon semmiféle drogot. Krisztiánia kapujában egy óriási arc fogad, azt üzeni, hogy a világ a mi kezünkben van. Pár lépésre innen kezdődik a híres Pusher Street, ami a legellentmondásosabb utcája a területnek. Itt még lehet fotózni. Van itt Woodstock bár, de ezen felül Marrock Café, nem Hard Rock. És még mindig lehet fotózni. Ezek az épületek voltak, ha minden igaz. Azok az elhagyott katonai épületek, amit aztán belaktak helyiek. Nekem nagyon tetszik ez a hely. Tibornak kevésbé. Miért nem tetszik neked ez a hely, Tibor? Miért? Meg tudod mondani, hogy miért nem tetszik? Csak nem. Rájöttünk arra, hogy az állam azért már ezt visszavette, ezt a
Tehát itt az ellenkultúrát már egészen felszámolta, mivel kiöregedett a lakosság, és vagy elköltöztek, vagy csak hát, vagy kiűzték őket, és az üzlet vette át a hatalmat, és Tibor emiatt Szóval Tibort emiatt nem fogta meg. Engem maga az elv megfogott, de körbejárva be kell vallanom azt, hogy igaza van, mert valóban már csak ilyen turista csalogatók, ilyen művészboltok, éttermek, nem is olyan éttermek, hogy valami kajálda, hanem egészen színvonalas, remek kis éttermek vannak az egykori laktanyák területén. Így, amit a legjobban vártam, az hatalmas csalódás lett. Bár itt látok egy marketet, ez lehet, hogy valamit majd segít rajta, majd meglátjuk. Itt lehet látni, hogy itt valóban teljesen másról szól, és drága kézműves és mindenféle egyéb holmikat, Christiania pólókat, kanabiszes szoknikat árulnak. Nem segített a bolt sem rajta. Sőt, alátámasztotta, hogy egy turista csapdát sikerült megnéznünk. Koppenhága szívében ilyen épületet találtunk, ahol a futurizmus és a fenntarthatóság találkozott, és most megnézzük közelebbről. Nem jó jel, hogy itt találkoztunk már valakivel, aki csak úgy sétált körbe-körbe, de itt láttam a Sky Slopes, szóval, hogy itt lesznek a liftek valahol. Én azért nem vagyok olyan könnyen feladó, mint mások. Ez az exit. Hát igen, nem gondolom, hogy sokan most síelnek, hisz nincs. Ide bemegyek. Nem megyek. Nem megyek. Nem mentem. Most újra nekifutunk Koppenhága a legkülönlegesebb épületének, ami csak a nevében hegy, tulajdonképpen egy szemétfeldolgozó, és a meglepetés az a tetején van. És úgy láttuk most, hogy nyitva is lesz. Már itt jártunk tegnap este, csak zárva volt. Akkor ide fel lehet menni lifttel is, akkor lehet, hogy lifttel megyünk fel. Majd lefelé. Directions. Megnyomjuk a 2-es, nagy baj nem lehet. Welcome to Copenhagen. Here, art is producing district heating and electricity by utilizing the residual waste which cannot be reused for the site. At the world's best Copenhagen. Have fun. Hát ez nagyon-nagyon jó volt. Még remekül láttuk a gyárat is. Ez nagyon-nagyon érdekes, mert itt van egy rendes sífelvonó is, amit én nem gondoltam. Azt gondoltam, hogy lifttel jönnek fel a síelők, hogy nem, hogy ilyen sípályán, mint a Magas Tátrában. Ez
Ez elképesztő, ez nagyon-nagyon jó. Ilyen egy ultramodern szemétégető tetején, ami több 10 000 otthont lát el energiával. Hát a füst, azt nem tudom, hogy milyen, amit kibocsát. Lifttel jöttünk fel, de lépcsőn is fel lehet jönni, túrázni is lehet, és ugye amikor van hó, akkor a sífelvonóval is lehet, és ott lehet síelni. Azt hiszem, hogy megtaláltam azt a helyet, ami a legjobban tetszik Koppenhágába, és itt találkozik a design, fenntarthatóság, valamint a városi élmény. Nagyon-nagyon eredeti ötlet. Én ezért nagyon oda vagyok, ez tetszik. És ott látszik, hogy be van fagyva a víz. Azért törölték a hajókázást, amit foglaltunk a csatornánkba. Tibor melegszik, jön a meleg levegő. Ott síel is valaki, szóval nem kell ahhoz hó. Prøv lige at overveje. Hvis det var 2 mod 2 og svar her. Ezen a kisebb pályán nem a liftes felvonó van, hanem ilyen mozgó lépcső, amire ráállnak, és úgy felviszi őket az indulási pontra. Lent majd megvárjuk. Van egy szakasz, ahonnan szintén el lehet indulni, ott is vége van ennek a... Hát olyan mint egy ilyen mozgó lépcső szerűség. Szallag. Mint megtudtuk, a pályához nincs szükség hóra, hanem egy speciális olasz fejlesztési műanyag borítás fedi. Ennek a neve Neveplaszt. Ez egy sűrű, kefeszerű műanyag szálból álló borítás. Úgy néz ki, mintha műfű lenne, de sokkal keményebb. A síléc a szálak között csúszik, se víz, se hó nem szükséges hozzá, és egész évben használható. A síelés érzete teljesen más, mint a havon. Sokkal gyorsabb reakció szükséges, élesebb élhasználat, és kezdőknek nagyon technikás lehet. Most egy kicsit sokkoló látványban lesz részünk, mert ezen az elefánt kapun itt, ami a Carlsberg sörgyárhoz vezet, a mai napig látható egy horogkereszt, de jelentését 20 évvel megelőzte, és akkoriban, 1901-ben, amikor felkerült, akkor még Hitler nem kezdte el használni arra, amiről ismertté vált. És akkor a szerencse és a jólét jelentése volt maga a horogkereszt. Első látásra azt hinnénk, hogy náci jelkép, de nem. Legalábbis én hiszem azt, hogy nem. Azt ellenben nem tudom, hogy maradhatott még mindig rajta az elefánton, hisz eléggé félreérthető. És 2 is van. Koppenhága legérdekesebb kortárs lakóépülete, a kaktusztorony, vagyis tornyok, amiből 2 van. 2021-ben épültek. És a torony előtt lévő híd az szinte csak a bicikliseknek van. Elképesztő módon van létrehozva itt a bicikliút a városban. Eljöttünk megnézni Koppenhága egyik legmenőbb helyét, ami egykor vágóhíd volt. Viszont enni nem tudunk, mert reggeli után vagyunk, és semmit nem bírnánk lenyelni.
de iszunk egy kávét. És az egyetlen hely így 11:20-kor az a Gaza Grill, ahol iszunk egy nagyon finom arab kávét. Megittük az isteni arab kávét itt a Gaza Grillben. A hely 100 éve még vágóhíd volt, millió állatot töltök itt le, és manapság pedig Koppenhága a legizgalmasabb helyének tartják, bár ezt én azért vitatnám, de annak tartják. Véleményünk szerint seppet sem izgalmas, szóval semmi extra. Től sokkal izgalmasabb Tallinnban lévő ilyen gyártelep felújítása. Habár nem szokásom összehasonlítgatni két várost, két országot, de itt most akaratlanul az jut eszembe, és az 1000-szer jobb volt. Ezt én nem tartom egyáltalán érdekesnek. Most mutatok egy mindenhol jelenlévő problémát, amit itt Koppenhágában nem rejtenek el, és nem tesznek úgy, mintha nem létezne, mert nagyon is létezik, és jelen van. Koppenhágában nagyon is jelen van, és több helyen láttam kirakva. Szóval ez egy fecskendőnek kirakott kuka, ahova hát az intravénás droghasználók bedobálják utána a fecskendőiket. És feltételezem, hogy kapnak is új fecskendőt, hogyha el tudják dobni. Többnyire metróval és busszal közlekedtünk, amire napi jegyet vettünk, de senki nem ellenőrizte a 2 nap alatt. Olyan hülyék vagyunk, hogy beugortunk a metróba, amikor már csukódott az ajtó. Pontosabban én ugortam, ha Tibor kint maradt, így én elindultam, ő pedig ott maradt. Vezető nélküli metrók vannak Koppenhágában, igaz, hogy itt alul megyünk a föld alatt. De a reptértől ez a föld felszínén közlekedett. Ja, az M2-es volt, ez pedig M3-as, ami körbe megy a belvárosnál. Egy nagy kört tesz meg, ez a piros. És mindenütt vannak ajtók. Így. Nem lehet csak úgy vonat elé vetni magad. Most egy igen különleges helyet mutatok, ami nem más, mint az egyetemi épület, ahol a 15. emeleten kilátó van, és bárki szabadon látogathatja. És érkeztünk Koppenhága legjobb kilátását megnézni, ami az említett egyetem tetején van, és ingyenes. Ilyen a kilátás, és ami feltűnhet innen föntről is, hogy szinte nincs forgalom. Tehát nincs autós forgalom, nincsenek dugók. Hát az emberek a kerékpározásra vannak berendezkedve, és összesen 380 kilométernyi kerékpárút van a városban. Lakosság száma nagyjából 700 000, ami nagyon csekély, de bicikliből több van. Úgy néz ki, hogy mégis van itt egy hajó, ami indul most is, annak ellenére, hogy be van fagyva az egyik kanál is, de majd mindjárt meglátjuk. Remélem, hogy
árul a bácsi egyet rá. Inside in the cabin here, we try to make it warm and comfy for you in here. But if you prefer unobstructed tours, you can pull up the windows on each side. That'll give you a bit of views. Of course, some of the heat slips out. We can't have everything in life. Audio guide, what is that? Well, you should have received headphones on the way on board, otherwise it will sort it out as soon as we get to the harbor. Do me a favor. Most times when people tell me they do at work, it's because somebody's turned down the volume on your audiobooks. So please do a long firm push on volume up and use this also from plan. I just figured out that Captain Me is one of my favorite captains. And actually now I just see that Ami nagyon-nagyon izgatott Koppenhágában, az ezek az épületek, amiket itt látni most szemben. De szeretem ezeket az ugly buildingeket. Most nézzük a nagyon turisták. Ezekre a kompokra, hajókra jó a napi jegy. Kormorán. Háttérben a szemétégető. Íme a kis hablány. Kétszer levágták a fejét. És Ellen Price-ról mintázták, a híres ballerináról. Mit most mondott nekünk egy az idegenvezető, az az, hogy rengeteg halóvoda van itt lent, vízbe leeresztve, ilyen kis dróthálók, amiben az apró halak el tudnak fújni. A ragadozó halak nem tudnak hozzáférni ezekhez a kis halakhoz, és horgászni sem lehet így rájuk. Ezek ilyen védelmi funkciót látnak el. Ez nagyon érdekes, sosem hallottam. Szóval a hajó itt néha meg is szokta súrolni a híd oldalát, hisz alig fér be. Ilyen súrlódás nyomok láthatók. És remélem, hogy nem szorultunk ide be, mert mindjárt megy a gépünk. Itt ez a normális, úgy látom, hisz a gumik is ki vannak téve a súrlódás elkerülése érdekében. Ezen a pici lyukon jöttünk ki. És itt jön egy kenus. Mindjárt összeütközünk. De jó. Most már rohanunk a reptérre, szerintem így is késésben vagyunk, de oda fogunk jutni. És nagyon örülök, hogy így last minute-ben észleltük ezt az épp induló hajót, és tudtunk egy ilyen kanáltúrát megejteni. Nagyon kedves volt a bácsi, aki... Bye, thanks! Aki megvárta, hogy megvegyük a jegyünket a következőre, és megbízott bennünk. Ő volt a hajócskánk. Hát itt be van fagyva a kanál is, ott menetel rajta a kis vízityúk. Véget ért a koppenhágai kirándulásunk, és már vár a Ryanair, ami 1 óra 40 perc alatt visszarepít minket Bristolba. És be kell valljam, az első olyan ország, amiből nem kíván a szervezetem többet. Tetszett a videóm, akkor lájkold, hype-old, és ne felejts el feliratkozni, mert hamarosan jövök további tartalmakkal. Köszönöm!